Nincs még egy folyó, mely hol méltóság teljes lassú kanyargásával, hol zabolátlan rohanásával, hol mélyen beásta volna magát a magyar ember szívébe. Azt mondják, ki a Tisze vizét issza, annak szíve vágyik vissza. És igaz is lehet a mondás, hiszen nagy költőink közül Petőfi Sándor, Juhász Gyula lelkét is megérintette a folyó egyedülálló hangulata, de az itt élő nép is számtalan dalban, mesében örökítette meg a szőke Tisza szépségét, ártéri erdőkkel kísért szalagját, Morotváinak rejtélyes lakóit. Juhász Gyula, a vándor. Ki vagy te szeszélyes, te szőke víz? Te lusta, te széles, nyugalmas, édes, kinek kurta útja csak a magyar puszta földjére visz. Ki vagy te csapongó, te büszke víz, te szilaj, te rontó, te gátakat bontó, kinek törtetése a Duna ölébe sietve visz. Mondják azt is, a Tisza lágy és szeszélyes akár egy asszony. Így hát nem is lehet másként bánni vele, szeretni kell, de óvni is, hogy vize az utánunk jövőket is hűsítse, halai táplálják unokáinkat, és lelkünk hazatalálhasson a békés tiszai tájban.